Nettel és Triscsukkal, ahogy azt jól megszokhattuk már a siófokiaknál. És hát továbbra is az a problémája Horváth Rolandnak, ami lesz is valószínűleg a szezon végig, hogy azért nincsenek olyan sokan, hogyha a minőségi játékosokat nézzük az NB1-ben, miközben megvan Larissa Araujo révén a találkozó első gólja, vezet az My face above the water. Bulatovic, ez most szép húzás, Araujo My feet can't touch the ground, and it feels like I can see the sands on the horizon every time you are not around. szépen a hosszú alsó Bogercsó lába mellett. Gulyás. González. Livigny leteszi Araujónak, de a másik oldalon is. 22-20. Mese szép. My face above the water. My feet can't touch the ground, and it feels like Bulatovic. I can see the sands on the horizon every time you are not around. Slowly drifting. González, szép játék, Araujo, micsoda Wave after wave, wave after wave. Slowly drifting. Láthattunk már tőle nem is olyan régen Cundert, most egy And it feels like I'm drowning, pulling against the stream, jön most Livignyre. pulling against the... Nélküle kell megoldania valószínűleg az érnek ezt a támadást. González, Araujo megint beviszi és megint belövi.